Egy indián legenda szerint a nagy szellem 33 különös ábrát, törzsi néven Pikitit rejtett el a földön. Ezek együtt a bolygónk jövőjével kapcsolatos fontos üzenetet hordoznak. Az összes ábrát még senkinek sem sikerült megpillantani. Ám van egy megszállott kutató, aki már nagyon közel jár a nagy szellem üzenetének megfejtéséhez. Ma helikopterre szálltam, mert kíváncsi voltam, igaz-e volt-e David Livingstone skót misszionárusnak. Ő volt ugyanis az első európai, aki ezt a zuhatagot megpillantotta 1855. novemberében. És mit írt? Olyan gyönyörű, hogy a felette elrepülő angyalok megtorpannak röptükben, hogy megcsodálhassák. Ezt mondta Livingstone, és el is nevezte a vízesés Viktória királynőről. És hogy hívták az ott élők a vízesést, mielőtt Livingstone oda ment? Nem könnyű kimondani, mondjátok utána, Mosi Oa Tunya. Mosi Oa Tunya. És ez körülbelül annyit jelent, mennydörgő füst. Hát nyilván a többi nagy vízesést is a helybeliek elnevezték, például a dél-amerikai Iguazút, azt a környékbeli Guarani indiánok, azt egyszerűen nagy víznek hívták. A Niagarát pedig a környékbeli indiánok mennydörgő víznek keresztelték el, így hívták. Megmutatom nektek a tabletten, hogy ezekben a vízesésekben milyen hihetetlen sok víz zúdul a mélybe. De ez a legjobb mérce az, hogy mondjuk mennyi idő alatt töltenik meg a Balatonnak a medencéjét. Tehát akkor például mondjuk a Viktória, az körülbelül 2 nap alatt. Az Iguazú 3 nap alatt föltölteni, a Niagara körülbelül 3,5 nap alatt, a Godafoss nevű vízesés Izlandnak az északi részén, az 5 hónap alatt tudná csak feltölteni a Balatonnak a medencéjét, és az Atlanti-óceán partján, Izlandnak a déli oldalán, a Skógafoss, az 6 év alatt tudná csupán föltölteni. Nem véletlenül említettem nektek 2 izlandi vízesést. Tudnék én, aki 7-szer jártam Izlandon, sokszor kerestem ott a Pikitit. A legközelebb akkor jártam az igazsághoz, amikor a Skógafossnál vagy a Godafossnál voltam. Hát nektek oda el kéne menni, és eldönteni, hogy most melyik vízesésnél lehetett a Pikiti. Benne vagytok egy jó kis izlandi nyári kirándulásba? Igen. Hát, hogy ne. Oké. Jobb cuccot nem is találhattatok volna, pont ilyen kell a vízesésekhez, ott mindig a pára permethez, csurom víz lesz az ember. És akkor jön a szokásos varázslat. Sutty. Na, láttok valamit ennél a vízesésnél? Árpi bácsi, nem hallunk! Egy kicsit hangosabban! Láttok valamit ennél a vízesésnél? Nem, én nem! Én sem látok semmit! De akkor most átmenjünk egy másik helyre, a Skógafosshoz. De jó, hogy fölvettétek az esőköpet, látjátok? Na most menjetek közelebb, azért egészen a vízesés alá, és nézzetek föl itt oldalt a sziklafalra. Hát, ha ott találtok valamit. Megtaláltuk a Pikitit! Tényleg a sziklafalon volt! Gratulálok! Tudtam, hogy ott kell lenni valahol.